Hogy azt lehet. Nem tudom. Írját kell állítani. Nem érzed még ezt. Úgy. Tök jó lenne elmenni moziba. Hát szegény, is nem köszönöm a film. Még szerencsére a tévé működik ott, nem? Ja. Nem tudnánk működni. Jó, nyugodjál már le. Zombi. Zombi úgy, ahogy a többi ott van benne. Ugye nem? Zsomba nem sokára hozzá akarja, elég sok kenyeret kapunk. Ledobjuk a földre. Zombi? Ez látszik, hogy tiszta hely. Na. Zsombor. Zombi. A kamerámat csinál? Nem, videót. Amikor is benne? Bizony. De én azt mondom, hogy meg... Aha. Zsombor, azt nem más, mert ezt használják. Tudom, nem. Jaj, zombi, úgy félek itt! Így a nappal úgy álltam hátul, hogy üdesülő. Igen. A hajom mit volt az? Ügyes vagy. Zsombor szegény másik papa szerintem már sír, mert ő is szeretne sétálni. Megkeressük? Igen, mi is úgy terveztük, hogy szerdán, ha innen elmegyünk, akkor azt mondom, meg kéne nézni már. igen, tényleg nagyon szuper, azt hittem, hogy szeretném. Már több medence van, meg oda élményfut és minden. Igen. Már azt is hallottam, hogy gyerekkel mondjuk annyira, hogy nem lehet kihasználni így a lehetőséget, de... Hát nem tudom, mert mi is, amikor Zsigivel ugye elmentünk egy-két párnafára, a gyermekfelesében nem mentünk, a felülszenetében mentünk. Akár részébe. Tehát inkább a felülszenetében jártunk egy gyerekmedencébe, a gyerekmedencébe nem mehetek bele. Hát igen. Csak ott állok. Hát aztán meg nagyon ki vagyok. Ez igen. Tehát a 3 éves kortól egy sőt, tovább, mert 3 éves kortól gyerekmedencébe bemehet. Én akkor nekem kint kell állnom. Ez elég béna mondani. Igen, szóval ez a nyaralási kísérlettel, hogy nem nagyon megoldott. Bezárod az ablakot, esni fog az eső, igaz? Tegyük vissza az ajtót, így ezt kijött. Hát mindig kijön ez az ajtó.